Sziasztok srácok, én van a mai videóban. Itt van velem Ábel. Sziasztok! Ott van. És most Steel Brainrotozni fogunk. Azaz a privát szerveren, igazából az a gép az enyém. Az a gép. Csak most ő azon akar, meg én pedig most a telefonon majd így tudok videózni. De azon vannak jó brainrotaim, erre áthozok egyet. Van egy szikletérám, meg van egy lavakka. Ezt rárakom erre a lavakkára, azt hagyom a szikletérát. Ma én átvihetem? Hát már én lopom el a lavakkát, mert ott a szikletéra. Nem menj fel publikra, jó? Okay. Na, akkor most kikapcsolom ezt a kis kamerát, és nyomjuk is. Na, akkor itt is vagyunk. Lépjünk be. Te is lépjél be. Ha nem jó, akkor ott a én telefonom, akkor bejelentkezek. Na, itt van, ezen így vagyok fent a gépen. Hagyjad el vele, hogy töltődjön, addig felmegyek a... Nem jó. De jó. Nem jó. De jó. Nézzet ma. De hagyjad, hogy töltődjön. Na. Itt is. De valami ez nem jó. Azért, mert a Ábel, és én nem, kettőt annyira nem lesz. Tudom, mi a baja? Egy perc, ezt kivágom. Na, itt vagyunk újra, még betölt. Azt akartam mondani, azt mondtam, hogy mítoszokat. Nem mítoszokat, hanem azt ad, hogy van itt a chaten egy command blokk, ahol ott be kell írni a chatbe, hogy mit parancsolsz, és lehet, hogy azok így igazok, és lehet, hogy le lehet spónolni bármit. De abban nem vagyok, csak megpróbáljuk. Hogyha nem jó, akkor rivalsozok egyedül, mert ezen a gépen nem jó. Már szar. Szóval akkor még bevágom egy picit. Itt vagyunk, újra ezt adta be. Ott valami Roblox. De nem tudom ezt, hogy mutassam. De beadta, na várjál. Beadta, csak kérlek, igen, jó. Hozzáadom a privát szerverhez, addig ezt kivágom. Várja, itt vagyunk, egy perc még. Itt kell hozzáadni. Mi ez? Nem. Itt kell hozzáadni. Mindjárt hozzáadom. Látod, hogy hozzá van, vagy nincs hozzáadva. Hozzá van adva pedig. Várjunk csak. Ezt kézélem, és itt hozzá van. Várjál. Akkor az ott van, de valami nem jó. Akkor egy perc, újra hozzá kell adnom, kivágom. De hozzáadtam, várjál a tisi hétet is. Arra is iratkozzatok fel, nagyon jó. Várjál. Hol a hét? Na, egy perc. Beírom. Steel Brainrot, jó. Szerver. Valami nem jó. Kettőt nem adhatok hozzá. Csak egyet. Várjunk csak.
perc. Akkor egy percig kilépek, és belépek. Biztos, hogy jó lesz. Nem tudom, most jó kell, hogy legyen. Kérlek, legyen jó. Most a visszavász ezeket. Kérlek. Jó. Kettőt egyszerre nem lehet rárakni. Ja, akkor így, és akkor te is lépj be. Ó, privát szerver. Jaj. Na. Ott van. Így. Várjunk csak, nézzétek már milyen event van. Ott így. Aha. Majd gyűjtől nekem is. Ez nem olyan event, hanem van admin machine-ből. Admin. Ja. És amúgy meg egyszer oda mentem, ide bementem, Hova? és oda, és ahogy ennek vége volt, oda teleportáltam a bázisomhoz. Szóval ez egy érdekesség. Na, csináljuk is, ez a kis akuntom. Ezt adta nekem a a Tisi, Tipike, mindegy. És ezt pedig szereztem, ezt is. Voltam eventen, csak tudtam levideózni, bocsánat. Ugye itt van. Abel átlapom ezt a ilyen milliósat. Szitjetél enyémbe. Oké, szétlettél a tiéd. Rát is loptam, mert ezek már szarok. Lophatok egy pizzalini. Nem. De rakjam arra a pizzalini, loplinit. Ki sem bírod mondani. Na mindegy, akkor Abel. Megyünk vagy nem? Várjál, most meghívtam őt, most beizéltem, mire? Szitjetél. Oké, akkor szitjetél majd. Nyomd meg aztat. Ez. Aha! Jó, elfogadt. És azt mondom, jó, Abel azt ott lop vissza. Abel. La vacca. Aha. Én pedig visszalopom azt. Csak kipróbáltuk milyen a trade. Megyünk a LTM-be. Ribortalgatunk. Hol? Hol szokattunk? Anyu! Anyu! Azt írja Roni, hogy van fent az a nő. Na, Abel, hallj meg! Ne, Abel! Lopja. Ne lopjad! Hallj meg! Akkor van itt a meghalásd. Na. Ha úgy lesz, akkor hogy belépek itt megcsináljuk a izéket, rebirth dolgokat, rebirth-olunk, és hogy nem lesz jó, és nem azt csináljuk, de ezt is megcsináljuk, jaj, ezt nem tudom, akkor azt úgy kéne, hogy
bőrtjel itt vagyok. És Ábel nagy bőrtöt nem tudom ki. És jaj. És ott azon a gépen fogom a parancsot akkor megcsinálni. De máshogy nem tudom. És akkor megcsináljuk a rebirth-ot is először. Várjál, kipróbálok valamit. Mert ezen lehet írni chaten. Na, ilyen. És akkor nézzétek már meg, mert itt vannak, hogy itt van az. Ott vagyok én. Hol a chat? Ja. Ott a chat. Ott van a command. Csak alig látszom. Ott van. És most kikapcsolom ezt, jó? És aztán, de akkor beírom, ott a személy. Ott vagyok. És oda beírom, hogy mondjuk W, és itt ki fog adni, hogy Vipers. Valami olyasmi van odaírva. És ezt kiírom chatre, akkor valami történt. Nem tudom mi. Ez itt a command. Ezt most nem tudom nektek megnézni, csak shorts videóba. Na, majd azt is fogjuk. Na, akkor ezt már hagyjuk abba, és kezdjük is a rebirth-öt. Mindegy, véletlen kiírtam, hogy I. Mindegy. Én írtam ki. Na, egy perc, Ábel, és akkor te maradj ott. Maradj. És megveszem ezt, hogy vedd meg ezt a trippy-droppit. Vedd már meg, már alig tud ebben játszani. Akkor megveszem én is, lopd el. Jó? Jó. Meg ezt is a gangster futére. De már megvan a sok pénz, látszik rajta, szóval. Ott a ott a én laptopon, találjátok ki mennyi pénz van, írjátok le kommentbe. Addig ő átlopja nyomorúton. Hát igen. Addig azt fogjuk csinálni, hát, hogy majd sorsolás, az nem tudom mikor lesz, az még nagyon messze szerintem. Olyan 10 nap múlva. Skin case Robux. Ja, meg lesz élő is, csak az 50 000 feliratkozó, nem, 50 feliratkozónál azt írta, szóval élőzni csak 50 feliratkozó kell. Hogyha valaki azt akarja, akkor hogy feliratkozzon meg, lájkoljon be. Mind a kettőt. Szóval, hogyha nézi, akkor kérlek lájkolja be. Valaki. Akkor vidd már, mert leül. Jó van, akkor átviszem én. Látod, én jobban tudok menni. Dik, várja, vágok. Ott van, hogy rebirth. Ott látjátok a telefonon, hogy rebirth-öltem. Beengedlek. Oda. Hogy kell? Ja. Na, beengedtelek, ugye? Be tudok menni, mert rebirth-ölt. Mi kell a második rebirth-höz? Boneka Ambalaból az könnyű, de a másik az nem. Szóval bemegyek a LCM Tsunami-ba, jó? Oké, bemész. Aha, bemegyek. Én nem. Várjál, mi történik, hogyha bemegyek? Akkor az eltűnt. Igen.
És nyugi állt, cunamiba vagyok. Ha nem látsz, addig te keres Bonikám Balabut. De várj! Újra be kell lépnem. Mert nincs pénzed. De jó van ma, hogy ide jöttem, akkor összeszedem azokat a Rebirth-ös dolgokat. Ennyi elég. Ezt, hogy a epikus zónában jó lenne, hogy a mi van? Milyen milyen komoly ma. Ugye jött a új base is. Öcsim nincs meg. Ott a bőr, patapim. Azt eltűnt. Kell innen Legendary-ból. Legendary-ból is szedek. Addig te nem tudom, mit csináljál. Ott a bőr, patapim. Ma vedd meg. Várjál. Bőr, patapim. Öcskös. Nincs nekem. Akkor újra lépjél be. Elintem Majdnem elkapott az a nagy Deadly. Mi? Deadly. Wow. Bajn a Deadly, ja? De már ez mi? Mi olyan gyors? Direkt szívott a játék. Komoly? Jó, most nem. Azt utolérem. Jó, egy könnyű már jó. Ha megszereztem. Ebből a Bonikám Balabut még nem is jött le. Várjál, visszalépek Ábelbe. Nem, elizélem neked. Jó? Na Ábel, várjál. Most van egy, ehhez jó. Átizélek ez neked egy ilyet, hogy nem eztet. Gyűjts össze a pénzt, aztán visszaizélem arról, és eztet pedig átadom. Bonikám Balabut pedig ugyanúgy, vagy lejön neki. Jó, de még belép. Pim. Ott a Bonika. Ui! És meg is van mind a kettő. Jó. De Ábel ne vett feljel. Várj, Ábel. Öcskös, messze vagyok. Ne nyomkodj semmit. Addig én itt elkészülök. Mi van? Öcsim. Nincs nekem. És nem enged be. Fogd be a pufet. Jó van, ennyi is volt ez a videó, hát csak egyet tudtunk ribaltolni. Kilépek. Ez már jó, nem még csinálok. 嗯 Ne lépjél ki. De kilépek. 嗯 Hm.
De ne... Mert az mind tőled van. Ennyi is volt ez. Csüsztök.